szedni a lábon. Vagy csak egy próbálok. Aha. Mi volt ma a legjobb pillanat? Nincs sebességet, akkor esik. Hogy érzitek magatokat, kedvesek? Nagyon jól. Sehr gut. Mi volt a legjobb pillanat a mai napon? Minden. Minden pillanat csodaszép volt. Tényleg. Igen, interjú volt, meg a többieket is így sorban. Már volt egy pár ember. És mi lesz még a legjobb? Még ma? Mit vártok? Ez nagyszerű. Köszönjük szépen. Így csodaszép minden. Nézzük, ki lehetett. Kérlek, hogy telik a nap nektek? Gyönyörű. Most így. Mondd el ki, most nincs. De éppen a snowboardozás titkát osztotta meg velem. Tényleg? Páron. Igen. Ez itt már március közepén nagyon Így aktuális, pontosan. a hegyek tetején. És mit tanultál? Hát azt, hogy hogyan kell segre esni. Sokszor. És akkor megtanult, hogy nem kell. Tanulságos. Köszönjük szépen. Hogy telik a nap nektek? Jó, hát gyönyörű. Ez a táj, ez Olyan az idő. ragyogó, mint az idő. Igen, Az idő? igen, pontosan. Mi volt a legjobb így a mai napon? Hát az, hogy itt felmentünk arra szép ebéd. helyre. Nyomok az ebéd, eredeti olasz lasagne, ilyen volt. Mamma, bellissima. Igen. Danke. Nem feltétlenül lehet tenni róla. Hogy vagytok emberek? Nagyon jól. Szuper. Köszönjük. Mi volt a legjobb ma? Eddig. Minden. De ez olyan kommerc válasz, kérünk, ami specifikusat. A napsütés? Nincs idő. Meg az éneklés a Gyurivel, az is nagyon jó volt. Gyuribe. És nagyon jó volt a lazanya. Lasagna. Jónak tűnik. Emberek, hogy telik a nap? Kérlek. Nagyon jól, Hogy nagyon vagytok? jól, nagyon jól. Jók a programok. Jók a programok. Süt a nap, hegyek, pálmafák, hó, Várjuk az esti alkalmat. olasz tavasz. Sok áldás lesz. Nagyon jó. Yes, oké. Kapcsolja ki.